sportolóknál nem támogathatjuk azokat a sportolókat, vagy az ő fizetésükre ezek nem fordíthatók. Tehát számomra érthetetlen, ezért benyújtottam egy módosítást, amely értelmében hivatásos sportszervezet csak a látványcsapatsportágok országos sportági szakszövetsége által kiírt versenyrendszer legmagasabb felnőtt bajnoki osztályában és másod osztályában résztvevő indulási jogot elnyert sportegyesület, sportvállalkozás lehet, abban az esetben, ha a sportszervezet ugye hivatásos sportolót is alkalmaz. Tehát nem értem, hogy miért kellene amatőr sportolókat, hivatásos sportolókat tenni ma Magyarországon, amikor az első és másodosztályban vannak olyan másodosztályú kézilabda egyesületek, amelyeknél amatőr sportolók vannak csak, hiszen ők sem vállalják azt, hogy profi sportolókat alkalmazzanak. És végül, ha még lesz időm, ha nem, akkor majd nyomni fogok egy újabb gombot. Mivel a tapasztalataink azt mutatják, hogy a pénz jelenik meg a rendszerben, ott rögtön megjelennek a spekulánsok, az offshore lovagok, ezért benyújtottunk egy módosítót, amelynek célja, hogy megakadályozza a külföldi többségű, azaz a külföldi irányítási gazdálkodók részére a támogatás igénybevételét, a támogatás igénybevételére jogosult szervezet olyan Magyarországon nyilvántartásban egy jogi személy vagy jogi személyiség nélküli gazdálkodó legyen, amelyben külföldi magánszemély, külföldi illetőségi jogi személy vagy külföldi illetőségi jogi személyiség nélküli gazdálkodó nem rendelkezik a polgári törvénykörül szóló 1959 évi 4-es törvény 685 per B paragrafus szerinti többségi befolyással. Tehát fontosnak tartjuk, hogy offshore cégek ne részesülhessenek ebből a támogatásból, és esetleg ne próbálják meg ezt a pénzt bármilyen úton, módon eltüntetni. Fontosnak tartjuk, hogy ez a törvény valóban azt a célt szolgálja, amire létrejött, és a magyar sport valódi érdekeit szolgálja, és ne egy gigantikus pénzmosodaként működjön. Ezért nagyon fontos, hogy a jövőben milyen kormányrendeletek fognak születni ennek érdekében, és hogy az érintett kormányszervek, sportigazgatási szervek mindenkire egyenlő feltételekkel tartassák be a törvényt, és egyenlő feltételeket teremtsenek minden a kedvezményezeti körbe tartozó sportszervezet számára, de ugye ezek már a jövő nagy kérdései, én remélem, hogy tényleg ez a törvény így is be fogja váltani azokat a pozitív változásokat, amik a magyar sportnak már nagyon, amelyekre már nagyon a szüksége lenne a magyar sportnak, és remélem, hogy nem fog egy teljesen más vágányra elcsúszni, és tényleg nem pénzmosodaként és különböző spekulánsoknak a prédájává fog válni. Tehát a Jobbik Magyarországért mozgalom ezt a törvénytervezetet támogatni fogja, és arra kérem önöket, hogy amennyiben érdemesnek tartják ezeket a módosító javaslatokat, akkor ezt fogadják el. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Köszönöm, képviselő úr, tisztelt országgyűlés! 2 perces hozzászólásra megadom a szót Horváth András Tibor képviselőnek, MSZP, önne a szó. Köszönöm, elnök úr, tisztelt képviselőtársaim! Törő Gábor képviselőtársam, ja, már nincs itt, hozzászólásra indított megszólalásra, mégpedig amikor azt mondta, hogy a kistelepülések sportegyesületei, a kistelepülések sportegyesületeinek a létesítményeinek a felújítását nagymértékben elő fogja segíteni ez a törvényjavaslat. Én azt gondolom, hogy ugye benne van az előterjesztésben, hogy ezek a klubok, mint tudjuk, hiszen én is vidéki képviselő vagyok, jelenleg is köztartozásokkal, a bírók kifizetésének és minden egyéb problémáival küzdenek. Tehát én úgy gondolom, hogy ebből a szempontból ezek a kluboknak ez ilyen jellegű nagy segítséget nem fog nyújtani. Azonban annak én magam örülök, hiszen mikor ezt először tárgyaltuk, ezt a törvényt, és elfogadtuk, akkor is én szorgalmaztam módosító indítványokkal, hogy nyissuk szélesebbre a kaput. Ne csak a 5 látvány csapatsportra, hanem az olimpiai sikersportágakra is terjesszük ki. Ezért én nagyon örülök annak, hogy most nem csak az első és másodosztály, hanem lejjebb is, és főleg az utánpótlás nevelésre lehet majd ezt az adókedvezményt igénybe venni. Azonban én továbbra is azt mondom, hogy ha már az élsport támogatása kiesett ebből, akkor én úgy gondolom, hogy nem jelentene túl nagy kiesést a költségvetésnek az, hogyha ezt az ezt a kedvezményes finanszírozást diáksportra, diáksportegyesületekre, és továbbra is azt mondom, hogy az olimpiai sportágak utánpótlás nevelésére is kinyitnánk,
és ezeknek az utánpótlás nevelő centrumoknak is, ezek az utánpótlás nevelő centrumok is igénybe vehetnék ezt a támogatási formát. Köszönöm. Köszönöm, képviselő úr. Folytatjuk az előre bejelentett felszólalásokat. Megadom a szót Hatházi Sándor képviselőnek, a Fidesz képviselőcsoportjából. Öné a szó. Köszönöm a szót, elnök úr. Tisztelt országgyűlés, az előttünk lévő törvényjavaslat, itt sokan megfogalmazták, hogy valóban egy korszakalkotó és egy rendkívül fontos törvényjavaslat. De mégis fölmerülhet a kérdés, hogy amikor ilyen kétségbejtő állapotban van az ország, ahogy a szocialista képviselőtársaink itt hagyták, hát miért olyan fontos az, hogy pont ezzel a sport támogatási kérdéssel foglalkozzon az országgyűlés, nincs ettől fontosabb talán? És akkor, ha megvizsgáljuk ezt a kérdést, akkor elég könnyen lehet erre egy pozitív választ adni. A Sport és Turizmus Bizottság abban a szerencsés helyzetben van, hogy az elmúlt hónapok, közel egy év során számos olyan kiváló előadást hallgathatott meg, amely megvilágította a sport és a gazdaság, a sport és az egészségügy közötti összefüggést. És én igazából a felszólalásomban ezzel a kérdéssel szeretnék legfőképpen foglalkozni. Nos, azért itt a vezérszónoki felszólalásban is hallhattuk, hogy tömegével szűntek meg sportegyesületek, hogy kétségbejtő állapotok vannak a létesítmények műszaki állapota, fenntartása terén, hogy a finanszírozás teljes egészében összekeveredett. A mai napon hallhatta a bizottság valamennyi képviselője, hogy az országban 8000 sportlétesítmény van. Ezeknek a túlnyomó többsége önkormányzati tulajdonban, fenntartásban van. És hát azt is nagyon jól tudjuk, hogy az önkormányzati szektort is teljes egészében kivéreztették, és ez is a veszélyeket rejti magába. De nézzük meg azt, hogy a sport és a gazdaság között milyen összefüggés van. Szintén a mai napon hallhatta a bizottság tagjai, hallhatták, hogy a sport a mozgás hiánnyal összefüggő betegségek következtében egy év alatt 4,5 millió munkanap esik ki. Ennyi a táppénzben töltött idő. 4,5 millió. Ez csak a mozgás hiánnyal összefüggő kérdés. És azt gondolom, hogyha csak ezt az egy kérdést nézzük, már megdöbbentő pénzügyi adatok látnak napvilágot, és bizony szoros összefüggés mutat a gazdasági növekedéssel is, és hogyha ezt sikerülne lefaragnunk és csökkentenünk, akkor az ország gazdasági teljesítő képessége is jelentős mértékben javulhatna. De azt is nagyon jól tudjuk, hogy az ország lakossága milyen szomorú egészségi állapotban van. Kétségbeejtő, nem is szomorú, kétségbeejtő. Kötelességünk ezen változtatni és javítani, és igenis, a megelőzésre kell helyezni a hangsúlyt, és nem a gyógyításra. Nagyon jól tudjuk azt, hogy a gyógyítás az sokkal drágább, költségesebb, és mindenkinek kellemetlenebb, mint a megelőzés. Elképesztő és ijesztő számokkal találkozunk itt, 100 és 1000 milliárdokról van szó, amikor a gyógyászatról beszélünk, és nagyon fontos az, hogy hogyan tudunk megtakarítani, hogyan tudunk ebből a irdatlan összegből egy kicsit megtakarítani és más célokra felhasználhatóvá tenni. Én úgy gondolom tehát, hogy a mozgás, az a sporttal persze szorosan összefüggésben van, és ebből adódóan egyértelműen pénzügyi és gazdasági tényező az államkassa számára. Arról pedig nem kell beszélnem, hogy sokkal jobban érzik magukat azok az emberek, akik nem betegednek meg, és nem kell nap mint nap orvoshoz járniuk. Az egészség megőrzés tehát kiemelt fontosságú. De vannak egyéb gazdasági összefüggések is az egészség, megőrzés és a gazdaság között. Ilyen például, talán kicsit meglepő, amit mondok, az imázs
kérdése. Rendkívül fontosnak tartom én magam azt, hogy rólunk, magyarokról, határon belül is természetesen, de határon kívül milyen kép alakul ki. Mert azt gondolom, hogyha úgy értékelnek bennünket a világban, hogy a magyarok az egy problémás nép, beteg is, pesszimista, igazából nem lehet velük egy jó együttműködést kialakítani, akkor ez a befektetésekben is jelentkezik, és igenis a pénzpiacok is ezeket a kérdéseket be tudják árazni, mert kockázati tényezőként értékelhetik az országról kialakult, az emberekről kialakult képet, és ez a kamatkondíciókban is, illetve a hitelkondíciókban is megjelenhet. Tisztelt Országgyűlés! A világjelenség, és sajnos mi magyarok mindig élen járunk ezekben a negatív dolgokban. Világjelenség az, hogy a családok, a közösségek szétesnek. És Magyarországon ez nagyon jellemző ez a folyamat, és gyorsuló ez a folyamat. Nem csak a családokról beszélek, hanem a civil közösségekről, a kis települések, a lakóközösségek között kialakult kohézióról beszélek. És hogyha a sportot nézzük, akkor igenis az egyértelműen látható, hogy a sport az egy közösség teremtő és közösség erősítő tényező. Különösen akkor, hogyha ez a sport ez mondjuk nem egy egyéni küzdelmet mutató sport, hanem ez egy csapatsport, ahol mindenki megtanulja azt, hogy a másik nélkül, a többiek nélkül nem fog sikerülni. Szeretném a tisztelt országgyűlési képviselőket emlékeztetni arra, talán a férfiak jobban emlékeznek erre. Tavaly volt egy futball világbajnokság, és ott az olaszok kiestek a csoportmérkőzéseken, és nagyon nagy szomorúság öntött el az egész országot, de nem csak azért, mert kiestek, hanem az olasz pénzügyminiszter bejelentette, hogy 1 milliárd extra adóbevétel kiesés könyvelhető el ettől az egy esettől. Ebből rögtön azért lehet kicsit gondolkodni azon, hogy vajon akkor egy BL szereplés és egyéb sportesemények sikere és kudarca hogyan befolyásolhatja az államkasszát. És nagyon jól látjuk azt, hogy a sport, az élsport az igen komoly üzlet, és nagyon komoly bevételi források keletkezhetnek, és azt gondolom, hogy a magyar sport nagyon komoly hagyományokkal, múlttal és lehetőségekkel rendelkezik, és hogyha jól sáfárkodunk a tehetségeinkkel, a forintjainkkal, akkor újból egy fölfelé ívelő pályát futhat be a sport, és ebből adódóan természetesen újból gazdasági eredménye is lehet ennek. Én azt gondolom tehát, hogy akkor, hogyha a sport támogatásról beszélünk, egyértelműen arról is beszélhetünk, hogy a gazdaságot megerősítjük, hogy az emberek egészségét javítjuk, és mindannyiunk közérzetét pozitívan befolyásoljuk. Ehhez a pozitív folyamathoz járulhat hozzá ez a kiváló javaslat, amely ezt a folyamatot elindíthatja, a korábbi nagyon rossz tendenciát visszafordíthatja, hiszen a sporttámogatás kérdése az tragikus volt az elmúlt évek során. Ebben az esztendőben már sikerült nagyon komoly előrelépést tenni, hiszen közel duplájára emeltük a sport célú támogatásokat, és ez egy újabb lépcső lehet. Ebből adódik tehát az, tisztelettel javaslom és kérem képviselőtársaimat, támogassák ezt a javaslatot. Köszönöm megtisztelő figyelmüket. Köszönöm, képviselő úr. Tisztelt Országgyűlés, 2 perces felszólalással megadom a szót Szilágyi György képviselő úrnak.
Köszönöm szépen a szót, elnök úr. Valóban, Hatházi képviselő úr, maximálisan egyetértek, az államnak az egyik legjobb befektetés a sportba befektetni, hiszen ennek egészségügyi, mentális és gazdasági vonzata is vannak annak, hogyha egy sportélet normálisan működik. Pont ezért mondom én azt, hogy ezért volt önöknek is akkor egy kiemelt fontosságú az élsport, hiszen ahhoz, hogy a sportot népszerűvé tudjuk tenni, főleg a mai világban, akár a gyerekek számára is, amikor egy csomó olyan dolog tudja elvonni őket a sporttól, mint az internet, mint a különböző plázák, mint a multiplexek és hasonlók, hogy megszeretessük velük a sportot, ezt az e-sporton keresztül lehet megszeretetni. Jelen pillanatban Magyarországon sem a létesítmények, sem maga a sport nincs olyan állapotban, ami vonzóvá tenné például családok számára, hogy hétvégi szórakozásként elmenjenek akár csak egy futballmérkőzésre. És nem azért elsődlegesen, mert hogy milyen állapotok uralkodnak mondjuk egy futballmérkőzésen, már szurkolási szempontból, hanem azért, mert infrastruktúrálisan nincs meg annak a lehetősége, vehetünk akár egy ülőti stadiont is, ahova ki lehet vinni egy nőt. Hiszen nem tud elmenni WC-re, mert olyan állapotok vannak, hiszen a gyermeknek nem tudnak venni egy ajándéktárgyat, hiszen nem olyanok a kiszolgáló létesítmények, ahova nyugodt szívvel egy családapa kivinné a családját. Hát ezért lett volna a legfontosabb része ennek a sporttörvénynek az, hogy a létesítményfejlesztések, az élsporthoz kapcsolódó létesítményfejlesztések, és maga az élsportnak a fejlesztése, hogy minél jobb játékot, és minél szórakoztatóbb játékot, és minél szórakoztatóbb körítést tudjunk adni e köré. Tehát ezért tartom én egyébként egy nagyon-nagyon fontos kérdésnek, és ezért vagyok én nagyon szomorú azért, mert pont ezt nem fogadta el az Európai Unió, ami egy óriási lökést adhatott volna, hiszen akkor kezdenek el a gyermekek is sportolni, amikor példaképeket látnak maguk előtt. És sajnos ezt jelen pillanatban nem tudjuk teljesíteni, hiszen csak egy hosszú távú tervezéssel, vagy egy hosszú távú építkezéssel jutatunk el majd egyszer valamikor ide. Köszönöm, képviselő úr. 2 perces felszállásra megadom a szót Varga László képviselő úrnak, MSZP. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt képviselőtársaim. Azért nem hagynám szó nélkül Hatházi képviselőtársamnak a megnyilvánulásait. Azért hagyd mondjam el, hogy sportinfrastruktúra területén nagyon sok helyen nagyon sok minden történt az elmúlt ciklusban, csak nem kell becsukott szemmel nézni ezeket a beruházásokat. Csak a közvetlen környezetemben tudom mondani, stadion rekonstrukció történt. Uszoda, versenyuszoda nem volt Miskolcon, létrejött ilyen jégcsarnok, de egyébként a sportcsarnok is megújult ebben a tekintetben. Tehát nagyon sok ilyen fejlesztés történt, és ön is tudja, hogy több száz iskola újult meg, sok esetben tornateremmel együtt. Nyilván ön erről nem vesz tudomást, mert hogy fekete-fehéren látja a világot, szíve joga. Még egyszer erősíteném ebben a 2 percesben, a probléma ezzel a helyzettel az, hogy önök egy év előállítottak egy helyzetet, ami arról szólt, hogy majd megoldják az 5 látványcsapat sporták problémáit. Ön is beszélt BL szereplésről. Tehát erről az aspektusáról szólt a hangulat egészen végig tavaly nyáron. A működési források helyett azt látjuk, hogy ugye ezt nem támogatta az Európai Unió, ehelyett az van, hogy 100%-os állami tulajdonú cégek hát úgy diszponálnak források felett, amikből egyes klubok, amik véletlenül akkor ezek szerint kivételezettek, majd jól tudnak élni ilyen lehetőségekkel, másoknak meg nem jut semmi. Szerintem ez elfogadhatatlan. Az infrastruktúra tekintetében meg azt látjuk, hogy ez még lóg a levegőbe, és egyébként meg akik meg tűzközelben vannak, azok tudnak fejleszteni. Ez az aspektusa nem fogadható el az én értelmezésemben ennek az előterjesztésnek. Ezekre a problémáira hívtuk fel a figyelmet, és mondja meg nekem akkor, hogyha rázza a fejét, hogy egyébként a Debreceni stadionon kívül milyen fejlesztési források soron, vagy bármilyen pályázati úton milyen módon fognak beérkezni majd vidéki önkormányzatokhoz, illetve az elmúlt egy évben milyen ilyen típusú forrásokról döntenek. Sajnos nem tud ilyeneket mondani. Köszönöm szépen. Köszönöm. Folytatjuk az előre bejelentett felszállások sorát. Megadom a szót Kukorálni Endre képviselő úrnak az LMP képviselőcsoportjából. Köszönöm a szót, elnök úr. Tisztelt ház, tisztelt államtitkár úr. Nem volna őszinte tőlem azoknak a csapat sportágaknak az adófizetők pénzéből adókedvezménnyel való támogatása ellen beszélni,
amelyet a törvény látványosnak becéz, és amelynek én inkább az élményszerűségét emelném ki. A legkomolyabb ügynek a szocializáció egyik alapiskolájának tartom például a futballt. Aki valaha a Fradi kölyökben rohangált a labda után, aki áldogált Albert mellett az öltöző folyosóján, labdaszedőként passzolhatott Varga Zolinak, és sokszor látva 75 ezer nézőt kettős rangadón a Népstadionban, jól emlékszik arra a semmihez sem fogható hangzavarra és alig magyarázható izgatottságra. Egyet kell értsen azzal, hogy itt tenni kell valamit. Tegnap Zalaegerszegen irodalmi rendezvény után kávéházban ülve televízió előtt láttam újfent, és magamon is jócskán érzékeltem, miféle hatást vált ki férfi emberekből bármilyen színvonalú, korántsem VB döntő jelentőségű meccs is, ha a magyar futballválogatott játszik. Vagy a kézilabdások, fiúk, lányok, jéghokisok, vízilabdáról nem is beszélve. Mindenképp megvan az a lelki és ha tetszik gazdasági felhajtó erő is, amire éppen Hatházi képviselőtársam utalt az olasz példát említve. Ezzel együtt mindezek szépségét és izgalmát hétről hétre megtapasztalva állítom. Minden a tömegsport, a szabadidősport. Minden támogatást a szabadidősportnak. Első a szabadidősport. Második és harmadik is. Ennek megfelelően a versenysport, élsport, profi sport, közpénzből való támogatása véleményem szerint igazából annyiban létjogosult, amennyiben általa növekszik a sport csábereje. A sikerek nem pusztán passzív bámulásra és sokszor túlzottan is aktív, brutális szurkolásra, hanem sportolásra csábítanak. Itt érdemes megkülönböztetni, különböző terminusok vannak, ugye az amatőr sportot és a szabadidős sportot, amit hallottunk itt egy Máté Szakai MTK példáját. Ugye hát ez egy amatőr sportklub, rendkívül fontos szerepe van egy város vagy egy falu életében. Én amikor ide-oda mászálok az országban autóval, mindig megállok, és szerintem ezt mások is megteszik, hogyha látnak egy jó falusi futballmeccset, ott megállsz és bámulsz, az adott esetben sokkal érdekesebb, szórakoztatóbb, boldogító, felemelőbb, megrázóbb, viccesebb. Néha az ember szinte könnyre fakad, amikor ott áll az 1-200 ember, és örülnek. Na de, lássuk be, hogy egy amatőr sportpályára sem tudok én például, hogyha be akarok menni a haverjaimmal, nem tudok bemenni, és nem tudok ott játszani. Tehát itt valami alapvető probléma van. Igazából az amatőr sport, mint említettem, van egy nagyon erős közösség összetartó ereje, és egy nagyon erős identitás képző ereje, de igazából a tömegsport helyzetén ez nem igazából javít. Egyetértek egyébként minden komoly teljesítmény díjazásával, ám az olimpiai érmek pontok és a nemzeti büszkeség magyaros, sírva vigadós, óvatatlanul olykor irtózatos traumákkal járó direkt összekapcsolása kemény önbecsapás. A VB döntőt bukta a kézi válogatott, a végén nevetséges ezüst érmet kapott, stb., hogy a belga együttest idézzem. Inkább a ma hírhedett 9%, hogy ugyanis a magyarok 9%-a mozog rendszeresen, frusztrálna valamennyiünket, és ennek az aránynak a föltornázása lehetne a közös büszkeség tárgya. Hogy miként kéne elcsalogatni a komputer elől megfelelő tárgyi környezetet teremtve, például futballozásra csábítani a gyerekeket, meg mindenkit, a mindenkiben meglévő gyereket. Attól tartok, ez amúgy semmiféle kötelező napi tesiórával nem megy, ahogy kötelezővé tett, kötelezőnek maradt kincskereső kisködmönnel sem lehet az olvasásra rágyógyítani a gyerekeket. Túl sok ebben így a kötél, és az nem segít. Mindez kultúra kérdése. Szép, kedves, vidáman, a mai viszonyokhoz fölgyorsulva, tempósan alakítandó a kultúra kérdése. Az én korosztályomban minden kisfiú futballozott.
tényleg mindenki. Mert aki véletlenül nem, az ezt súlyos deficitként élte meg. Hogy kihagyták, kimaradt valamiből, valami alapvető közös ügyből. Akkoriban már nem igen akadtak grundok, komoly probléma volt, hol játszani, de még nem volt mindig mivel. Betonozott iskolaudvar, ritkás forgalmú mellékutcák, apró poros terecskék, osztálykirándulásokon enyhén lejtő domboldal, lehetetlenül kacsázó, pöttyös, műanyag lasztik, hatalmas és súlyos kisé krumpliforma fűzős bőrfocik, 3 forint 30-ba kerülő dióméretű össze-vissza pattogó tömörgumik, minden megfelelt. Mert nem volt semmi más. Olvasás, foci és kész. Ma minden más van. Most ma minden más van, ezért egyszerűen szóval valóban csábító környezet szükségeltetik egyáltalán olyan helyzetbe kerülni, hogy a szervezeted kitermelje azt az endorfin adagot, ami szükséges ahhoz, hogy immáron végképp a mozgás megszállottja legyél. Függővé válj, a labda utáni éhség újra meg újra leuraljon. Ez a mechanizmus, jelzem, ugyanúgy vonatkozik az olvasásra, az irodalomra, bármiféle műalkotás befogadására, való rászoktatásra. Ilyesmi az életet rendező dolgoktól való függés kialakítására. Ez politikai kérdés. Mindez méltó az igazán a politikai szóra. Ez a mi közös ügyünk, nem pedig a pártos hatalmi acsarkodás. Emlékszem arra a kisfiúra, aki mennyire és sokáig hiába vágyakozott, hogy egy rendes futballcsapat rendes füves pályáján, de akár a hátsó salakoson nagykapura játszhasson. Nem vitatva, hogy szükség van például a Nemzeti Stadion, a Puskás Stadion rendbetételére, aggályos az a terv, hogy komoly pénzek, nagyon komoly költségvetési pénzek mennek egy reprezentatív stadion megépítésére, mint hogy arra fordítanák, hogyan, miképpen lehetne kinyitni például stadionokat azok elől, akik ezt igénylik. Olyan helyzet teremtendő tehát, hogy a közpénzen fenntartott pályák természetesen valamiféle szabályzott rendben hozzáférhetővé váljanak minden hasonlóan vágyakozó kisfiú számára. Hogy ami az úgynevezett utánpótlás nevelését illeti, olyan klubok működjenek, kellőképp dotálva, amelyek számára nem elsődleges világszintű sportolókat tenyészteni. Hátborzongató történeteket mesélhetnék olyan gyerekekről, akiket nem ítélvén kellőképpen tehetségesnek, simán és persze kellően megalázva őket eltanácsolnak a gladiátor képzőkből. Sokukat egy életre megutáltatva az addig imádott sportot. Nem gondolom, hogy lenne nagyobb nemzeti ügy, mint test, lélek és szellem oktatása, nevelése. Például az ókori görögség mintájára, akik kerekegységbe látván, ami van, tudták, mindenképp tették, a színház, a művészeti katarzis megtisztítja a lelket, a szerelemről és egyebekről való filozofálás, szimpozionon, lakomán, a legnagyobb szellemi és testi élvezet, a sport pedig túl azon, hogy legalább alkalmanként 4 évente leváltja a háborús öldöklést, mindez együtt, test, lélek és szellem ügye. Ehhez képest nem, de minden csak mellékszál, szó, mellébeszélés. Mi egyéb volna jobban közügy, fontosabb, előrébb való politikai kérdés annál, hogy ennek mind közönségesen a kultúrának a föltételeit megteremtsük. Köszönöm, képviselő úr, tisztelt országgyűlés. Felszólása következik Bóka István képviselő úr, a Fidesz képviselő csoportjából. Önnél a szó, képviselő úr. Köszönöm a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt ház. Számvezetői Költségi Bizottság bizottsági vélemény előadójaként elmondtam már, hogy szerintem a sport tekintetében, a sportfinanszírozás tekintetében egy rendkívül jelentős történelmi törvényjavaslat fekszik most a parlament előtt, és volt itt már számokról szó. Változott állítom, hogy több 10 milliárd forint társasági adóból származó pénzeszköz kerülhet be a sportegyesületek, sportvállalkozások költségvetésébe. Az elmúlt évben tárgyalta a parlament már
az ezzel kapcsolatos törvényjavaslatot. Az uniós egyeztetések körülbelül ennyi ideig húzódtak. Ezt lehet soknak, meg lehet kevésnek tekinteni. Itt már elhangzott, hogy egy új típusú javaslatról van szó.